A tudomány arra keres választ, hogy milyen a magyar ember. Közepes testalkatú, szikár. Na de, a mai világban ez már nem igaz. Mert a magyar ember eszik. A magyar ember repülőtéren eszik. Mert van mit ennie. A szocializmus megteremtette. Mert a magyar ember eszik ülve, eszik állva, Eszik Texasban. eszik papírdobozból. Na de miért eszik a magyar ember? Mert megteheti. A szocializmus megteremtette nekik. Mi a kedvenc ételed? Nekem a bonának kedves ételem babbal. És finom? Muy bien. Hol eszik a magyar? Komolyan éle van a piacon. A kedvenc étem a langusta. Itt így néz ki a langusta. Degusta. Ugyan? Nekem a csigaleves. Üncsömű. És neked mi a kedvenc ételed? A csigaleves. Nekem a csirpe paprikás. Főleg a bürkéit szeretem nagyon. Nekem a bonán a kedves ételem. Mutatja ebédre. Ebédre ettem babot, vacsorára babot, És mi a reggeli? babot. Rizsel. Eszik bizony, ha buszra száll, vagy ha a dzsungelbe jár, halat kíván, netán rákot. Vagy gombócot majszolna az Isten adta, de azt ne felejtse, hogy csak a bab ad mindent lebíró erőt és akaratot.